Csak ezt az egyet. Nem hagyhatnám itt, Lalikám. Aranyhal. Lubic, 3 kívánhatsz. Tényleg? Várjál. Vidd a picsába, vidd a picsába, vidd a picsába. Na, ez nem te vagy, Lali. Te az vagy, hogy persze, testvérem. Mindjárt találok neki helyet. Itt. Várjál, megálltam már, mindjárt visszajövök hozzá. Rohadt életbe. Ember! Hát mit csináltál vele? Mit mondtam neked, Róka? Hogy nem akarod ezeket itt látni. Jó, mondom, ez a hepped. No de ide most nem látsz rá. Itt nem zavar, nem? Nem ezt mondtam. Jó, lehet. De most itt nem zavar, nem? Figyelj ide. Elegem van, én ezt nem bírom tovább. Nem bírom tovább. De Soha semmi nem változik, bazd meg! Hát évek óta ugyanarról beszélgetünk. Soha semmi nem változik. Én mondom neked, ne hozd ide, te mondod jó, aztán ide hozod. Én a mindig ugyanarról beszélő ember vagyok, te pedig a mindig mindent idehozó ember. Nem akarsz egyszer a büdös életben a valamit elvívő ember lenni. Hát nézd oda, azt kéne elvinni, látod, azt kéne elvinni. Nézd ezt ott, látod? Szevasz, apa! Vigyél el innen mindent, nem akarok veled többet erről beszélni, vidd el innen az egész tájat! szavaztok, japperek! Bicsi! Kicsit el.